Bonjour et bienvenue à vous, chers téléspectateurs. Est-ce que vous avez déjà entendu parler de ce festival? Oui, bien sûr, c'est le fameux Festival de Cannes, connu dans le monde entier pour ses films et pour ses artistes. Au cours des leçons suivantes, nous allons apprendre les adjectifs démonstratifs au pluriel. En ce qui concerne le vocabulaire, nous allons apprendre quelques mots au sujet des films. Installez-vous confortablement et allons-y! Köszöntöm a kedves nézőket, kezdjük is el a tanulást. A következő néhány lecke során megismerkedhetnek majd a mutatójelzőkkel többes számban. Ezek a jelzők mindig a főnév elé kerülnek és jelzik az utánuk következő főnév számát, illetve egyes számban a nemét is. Ami a szókincset illeti, ezúttal a filmek világába kalauzoljuk önöket, ezzel kapcsolatos szavakat, kifejezéseket fognak tanulni. D'abord, voyons un homme qui veut acheter un ticket de cinéma pour le nouveau film de Jean Reno. Bonjour monsieur, que désirez-vous? Bonjour, je voudrais voir Mes Trésors, le nouveau film de Jean Reno. Est-ce que c'est un film d'action? Non, c'est une comédie. J'adore les films comiques. Qui joue encore dans ce film? Camille Chamou et Rem Kérissi. Je ne connais pas ces actrices. Bonjour monsieur, que désirez-vous? Bonjour, je voudrais voir Mes Trésors, le nouveau film de Jean Reno. Est-ce que c'est un film d'action? Non, c'est une comédie. J'adore les films comiques. Qui joue encore dans ce film? Camille Chamou et Rem Kérissi. Je ne connais pas ces actrices. Az előbbi szituációban egy férfit láthattak, amint éppen mozijegyet vásárolt. A most látható mondatban szerepel a C mutatójelző, amit többes számú főnevek esetén kell használnunk. Mivel a többes számú mutatójelzőnek csak ez az egy alakja létezik, a főnév nemétől függetlenül minden esetben ezt a jelzőt kell használnunk, így ezúttal könnyű dolgunk lesz a nyelvtannal. Nem ismerem ezeket a színésznőket. Je ne connais pas ces actrices. Très bien. Pour continuer, voyons une femme et son mari à la maison. En regardant la télé, ils parlent de quelques films. Alors chérie, est-ce que tu veux regarder Sarah? Je ne connais pas ce film. Est-ce que c'est un film d'horreur? Mais non, pas du tout. C'est un dessin animé. Je n'aime pas ces films. Je préfère les films romantiques. Moi, je les déteste. Alors chérie, est-ce que tu veux regarder Sarah? Je ne connais pas ce film. Est-ce que c'est un film d'horreur? Mais non, pas du tout. C'est un dessin animé. Je n'aime pas ces films. Je préfère les films romantiques. Moi, je les déteste. Az előbbi szituációban egy házaspárt láthattak otthon tévézés közben, amint különböző filmekről beszélgettek. A most látható kérdésben egy népszerű műfaj, a horrorfilm szerepel. Ez egy horrorfilm? Est-ce que c'est un film d'horreur? A most látható mondat a férfi válasza a feleség előző kérdésére. Ezúttal egy új szó, a gyerekek kedvence látható a mondatban. Ez egy rajzfilm. C'est un dessin animé. Maintenant, apprenez les adjectifs démonstratifs au pluriel avec moi. Most Jean-Marie segítségével ismerkedjenek meg a többes számú mutatójelzőkkel. Többes szám esetén csak egy alakja van a mutatójelzőnek, akár hímnemű, akár nőnemű főnév következik utána, tehát ebben az esetben nem derül ki a mutatójelzőből a főnév neme, a magánhangzóval vagy néma H-val kezdődő főneveknél viszont a mutatójelző végén lévő S betűt Z hangként ki kell mondanunk a könnyebb kiejtés érdekében. Veuillez répéter après moi, s'il vous plaît. Au pluriel, il y a une seule forme, donc nous devons utiliser l'adjectif démonstratif C. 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 Par exemple, ces films. Ces films. Ces actrices. Ces actrices. Enfin, faisons un exercice pour pratiquer l'utilisation des adjectifs démonstratifs. Végül csináljunk egy feladatot a mutatójelzők gyakorlására. Tegyék a következő mondatokat többes számba, de ne feledkezzenek meg a mutatójelzőkről sem. Mettez les phrases suivantes au pluriel. J'aime ce film. Voilà la bonne réponse. Nous aimons ces films. Cette fille n'aime pas cette actrice. Voilà la bonne réponse. Ces filles n'aiment pas ces actrices. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre quelques mots concernant les films. A következő órán néhány a filmekkel kapcsolatos szót fogunk megtanulni franciául. Merci beaucoup de votre attention. À bientôt et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.mediaclick.fr.
.hu.